Stasera in Montana te lo sotto della tassola. Szeretettel köszöntöm Góma Judit mennyasszony, Sánta Béla Richárd vőlegény, kedves tanúikat és minden kedves megjelent vendéget. A házasulók azzal a szándékkal jelentek meg előttem, mint Ercsiváros anyakönyvvezetője előtt, hogy egymással házasságot kössenek. A benyújtott okiratok alapján megállapítottam, hogy házasságkötésüknek törvényes akadálya nincsen. Kedves érges pár, a házasság a házastársi hűségen és a kölcsönös bizalmon, szereteten alapuló igaz, emberi kapcsolat. Házasságuk megkötéséhez és érvényességéhez az szükséges, hogy előttem és a jelenlévő két tanú előtt egybehangzó igen kijelentést tegyenek. Kérem Önöket, hogy ehhez az ünnepélyes pillanathoz szíveskedjenek felállni. Először a mennyasszonynak, majd a vőlegénynek teszem fel a kérdést. Kijelenti-e Góma Judit, hogy az itt jelenlévő Sánta Béla Richárddal házasságot köt? Igen, köszönöm. Kijelenti-e Sánta Béla Richárd, hogy az itt jelenlévő Góma Judittal házasságot köt? Köszönöm szépen. A családjogi törvény értelmében Sánta Béla Richárd és Sántáné Góma Judit házastársak. Kérem, csókolja meg a mennyasszony. Hogy a házasság legszebb szimbólumát, a gyűrűt húzzák most egymás ujjára, és viseljék örökké. Kedves ifjú házasok! A mai nap tiszteletére gyertyát gyújtottunk. A gyertya fénye önmagában sápadfény, de ha tükröt állítunk mögé, sokszorozódó sugárrá válik. Kívánom, hogy az önök házassága is legyen ilyen tükör, mely beragyogja majd egész életüket. Kérem önöket, hogy a két különálló gyertyával gyújtsák meg együtt a középsőt, mely a közös életüket képvisel. Igen. Jó lesz az. Köszönöm szépen. Most pedig megkérem a férjet, hogy írja alá a házasságot. Most megkérem a feleséget. Ja,
és akkor ide jössz. Megkérem volna, amit a Kedves házastársak! I. és Gyula így ír a szerelemből. Jó érezni azt, hogy szeretlek, nagyon és egyre jobban. Ott bujkálni két szemedben, rejtőzködni mosolyodban. Érezni, hogy szemeid már szemeimben élnek, és néznek, és érezni azt, hogyha szép veled szép, és csak veled teljes az élet. Minden ember igényel olyan kapcsolatot, melyben végre bátran vállalhatja önmagát, és melyben céljainak őszinte támogatását remélheti. A szerelem olyan, mint egy folyó, sodra van. Benne egymás terhét cipelik, s ha ettől egy kicsit is könnyebb lett a világ, már megérte élni. A középkorban az volt a szokás, hogy az ifjú férj felesége lábára taposott. Ezzel jelezte a birtokba vételt. Kívánom, hogy az önök házassága szóljon inkább a kölcsönös szeretetről, megbecsülésről, megértésről, és az egymáshoz való alkalmazkodás maradjon mindig izgalmas játék, mely tovább erősíti majd kapcsolatukat. Legyen mindig erejük engedni a belső késztetésnek, akkor is, mikor valami jót, szépet, felemelőt szeretnének mondani a másiknak. Vigyázzanak a megtalált boldogságra, erre a lelki fájdalomcsillapítóra, mely átsegíti majd önöket a nehéz perceken. Házasságukkal életük kiteljesedik, szebbé, tartalmasabbá válik. Ezt a szebb és tartalmasabb életet úgy tudják majd megőrizni, ha mindig megbecsüléssel és szeretettel lesznek egymás iránt. Az otthon nem lehet megvásárolni, vagy megvásárolt tárgyakkal felékesíteni, mert az otthon egy érzés, amit nem lehet megvenni, csak kapni, tőle. Vele, mellette, mindenhol otthon lesz. Kedves szülők! Tudom, gyermekeik örömében önök őszintén osztoznak, most mégis elszorul kicsit a szívük, hiszen az oly sok féltéssel nevelt gyermek felnőtt, és élete sorsfordulóhoz érkezett. Kívánom, hogy a szülői szeretet sokáig egyengesse még útjukat, és ne kelljen nélkülözniük ezt soha. Kedves ifjú házasok! Soha semmivel nem fejezhetjük ki méltóbban, teljesebben szeretetünket, mint a köszönetnyilvánítással. Lépjenek majd szüleik elé, és mondják el, hogy köszönik az álmatlan éjszakákat, a féltő tekinteteket, a jóra biztató szavakat. Köszönik azt a sok gondoskodást és szeretetet, amit eddig kaptak, és amit bizonyára ezután sem fognak hiányolni. Kérem önöket, hogy köszönjék meg szüleikkel egy öleléshez.
szeretet hosszú tűrő, kegyes. A szeretet nem kérkedik, nem fuvalkodik fel. Nem cselekszik égtelenül, nem keresi a maga hasznát. Nem gerjed haragra, nem rója fel a gonosz. Nem örül a hamisságnak, de együtt örül az igazsággal. Mindent elfedez, mindent hiszel, mindent remél, mindent megbocsát. Mert a szeretet soha el nem fér. Kívánom, hogy álmaik váljanak valóra, hosszú boldog házasságot és sok gyermeket kívánok önöknek. Most kérem, engedjék meg, hogy gratulálj. Nagyon sok boldogságot kívánok. Nagyon sok boldogságot kívánok. És most kérem a férjet, hogy mondjuk el a társadalmat. Tetted a szívem, egy rab vagyok a börtönödben. Ébren is álmodom, éjszaka nem alszom. Megszöknék, de nem bírok, alapod vagyok. De hogyha elengednél, én nem is tudnék élni nélküled. Sorsunk összefonódott már végleg, szeretlek téged. Így tervezte az ég is ezt az egészet. Ha szerelménket adta, meg sem születtünk, de ő már akkor tudta. A sorsunk meg volt írva egy nagy könyvben, és te meg én így élünk nagy szerelemben. Ha szerelménket adta, meg sem születtünk, de ő már akkor tudta. A sorsunk meg volt írva egy nagy könyvben, és te meg én így élünk nagy szerelemben. A szerelmet, az igazi a sírig tart. Nálad a szívem kulcsa nem nyitja ki senki, mert én a rabod lettem már mindörökre. Hát elért ez a végzet, a mi sorsunkat összefonták. Egyek vagyunk mi most már, és mindörökre. S ha nem lehetsz te az enyém, meghalok érted. Ha szerelménket adta, meg sem születtünk, de ő már akkor tudta. A sorsunk meg volt írva egy nagy könyvben. Ha szerelménket adta, meg sem születtünk, de ő már akkor tudta. A sorsunk meg volt írva egy nagy könyvben, és te meg én így élünk nagy szerelemben. Ha szerelménket
Thank you.
És a kiló